Szeretnél? Gyere, gyere! És szeretne valaki cica lenni? Vagy egérke, vagy... Nem? Legyek én a cica? Valaki megfogja? De ez az egér? Ja. Fáradtál? Igen? Jó. Kisebb erőnk lesz-e? Jó, anya lesz is, az nagyon jó lesz. Lénát, gyere, anya, gyere. Ügyesen fogod a szembe, annak kezét, nagyszerű. Úgy nagyon jó lesz így. Mikor vége? Máskor is tudjuk. Egyszer elénekeljük. Van egész? Nincs egész? Veszünk egy gyerek? Emma lesz egy kis egész? Emma lesz egy kis egész? Jó. Akkor csak elénekeljük. Gyere, hogy nézz. Jó, akkor gyertek. Meg Alexisnek a fejét. Alim cica volnék, 100 egeret fognék, de én cica nem vagyok, egeret sem foghatok. Ha én cica volnék, 100 egeret fognék, de én cica nem vagyok, egeret sem foghatok. Ha én cica volnék, 100 egeret fognék, de én cica nem vagyok, egeret sem foghatok. Nagyszerű! Ügyesek vagyunk! Most beteszek egy jó kis táncoló zenét, és táncolunk egyet, jó?